Sziasztok, én Keresztes Balázs vagyok, a Négy Fal Között online olvasókör alapítója. A mai videóban a nemrég indult támogatói felületemről fogok mesélni, arról, hogy hogyan léphettek be az olvasókör patronusi körébe. Már több mint 5 éve készítek elemző, ismeretterjesztő videókat a világirodalom nagy klasszikusairól a YouTube-ra. Shakespeare, Kafka, Hemingway és a többiek. Kundera és Bulgakov, Sylvia Plath és Jane Austen. James Joyce. Ha először hallottok az olvasókörről, akkor azt javaslom, hogy nézzetek utána a YouTube-on, persze csak ha érdekel a szépirodalom, mert ha igen, akkor szerintem biztosan tetszeni fog, amit találtok. De a mai videóban mégis azokhoz szólok elsősorban, akik már ismerik az olvasókört, és ismerik azt a munkát, amelyet itt végzek már évek óta. Ti tudjátok, hogy nem megúszós videókat készítek, tudjátok, hogy mennyi munka van minden egyes könyvismertetővel, és azt is, hogy sosem szoktam spórolni se az idővel, se az energiával, se a lelkesedéssel, és nyugodt szívvel mondhatom, hogy még most, 5 év elteltével is minden egyes videót szívvel, lélekkel készítek. Akik követik a munkámat, azok láthatták, hogy szeptember óta újult energiákkal élet fel az olvasókör. Még korábban volt olyan, hogy egy teljes év alatt mindössze egy-két videót sikerült összehozni, ahhoz képest csak most szeptember óta, néhány hónap alatt összejött ennek a többszöröse is, úgy, hogy közben a Facebookon esszésorozatot írok, verses videósorozatot gyártok, és még nagyon sok más projekten dolgozom. És az, hogy ez vagy az az állapot áll fenn, az, hogy a csatorna, az olvasókör, az él és virágzik, vagy valamiféle tetszhalott állapotban van, az egyetlen egy dolgon múlik. Azon, hogy mennyi időm marad rá minden egyéb munka és pénzkeresés mellett. Ilyen egyszerű. És ez fájdalmas igazság, mert szívem szerint minden időmet és energiámat arra fordítanám, hogy minél több nagy irodalmi művet mutassak be nektek, minél több olvasókört tartsak, minél több és jobb videót gyártsak, és minél többet írjak az irodalomról. Röviden, hogy az irodalom és az olvasás szeretetét és a klasszikus műveltség szellemét minél többekkel ismertessem meg, főleg azokkal, akik ezt máshonnan nem, vagy nem ilyen mértékben és nem ilyen színvonalon kapják meg. Még rövidebben, hogy azzal foglalkozhassak, amiben a legjobb vagyok, és amelyet szenvedélyemnek és hivatásomnak élek meg. És valljuk be, ez nem mindig egyszerű. Ezért döntöttem úgy, hogy létrehozok egy támogatói oldalt, amelyen keresztül a munkámat anyagilag is segíthetik azok, akik ezt megtehetik, és akik fontosnak tartják azt a munkát, amelyet az olvasókörön keresztül végzek. Ez a támogatói oldal a Patreon felületén érhető el. A Patreon talán sokan ismeritek, ez egy olyan oldal, amelyen keresztül szabadúszók, művészek, alkotók munkáját segíthetitek anyagilag, de ugyanúgy hozzájárulhattok hírportálok, videós csatornák, vagy más médiumok működéséhez és fennmaradásához. A Patreon feliratkozás alapú, vagyis aki feliratkozik a patronusi körömbe, az egy választható összeggel támogathatja a munkámat havonta. Ez a támogatás egy jelképes összeg, de aki szeretné és megteheti, az egy nagyobb összeggel is hozzájárulhat az olvasókör fennmaradásához. Azt szokták mondani, hogy hív meg egy kávéra. Na most a kávémat én otthon főzöm a kotyogósban, úgyhogy inkább azt mondtam volna, hogy hív meg egy könyvre, de hát manapság nem igen lehet venni egy könyvet sem ezért az összegért. A támogatásért cserébe természetesen én is szeretnék adni valamit, és nem is akármit. Itt a Patreonon érhető el ugyanis az az epikus 40 órás Ulysses mesterkurzus, az a 18 részes videósorozat, amelyen keresztül fejezetről fejezetre viszem végig a nézőt és az olvasót a világirodalom egyik legösszetettebb és leghírhettebb regényén, James Joyce Ulyssesén. Erről a mesterkurzusról máshol már beszéltem részletesen, úgyhogy itt most nem megyek bele a részletekbe. Minden infót megtaláltok azon a linken, amelyet betettem ennek a videónak a leírásába. A támogatók, vagy ahogy én nevezem őket ezzel a szép régi kifejezéssel, a mecénások további előnyökre jogosultak. Például havi hírlevélre, kedvezményes olvasóköri belépőre, és mindenekelőtt hozzáférésre azokhoz az anyagokhoz, amelyeket csak itt a Patreonon teszek közzé.
Ezen kívül mostantól kezdve a támogatóim, a mecénásaim listáját közzé fogom tenni a videóimban. Persze, hogyha valaki ki akar ebből maradni, akkor támogathat anonim módon is. Amit nagyon fontosnak tartok leszögezni, pláne egy ilyen szituációban, amelyben anyagi támogatásért folyamodok, az a következő. Én minden videómat, amely a YouTube-ra készül, ingyenesen teszem közzé, és szeretném, hogy bárki szabadon hozzáférhessen és tanulhasson belőlük. Ez ugyanúgy igaz azokra az írásokra és esszékre, amelyeket a Facebookon vagy az Instagramon publikálok. Én ezekből senkit nem szeretnék kizárni, már csak azért sem, mert tudom, hogy nagyon sokan az iskolán kívül nem hallanak azokról a dolgokról, amelyekről én szoktam beszélni. Vagy adott esetben még az iskolában sem. És ezért én senkit nem szeretnék ebből kizárni, már csak azért is, mert alapvetően én tartom megtiszteltetésnek azt, hogy bárki az idejét és a figyelmét rám áldozza. És ezért tartom nagyon fontosnak leszögezni azt, hogy bár fontosnak tartom, hogy az, aki támogat engem és belép a patronusi vagy mecénási körömbe, az kapjon valamiféle extra szolgáltatást, lásd Ulysses mesterkurzus, de még fontosabbnak tartom azt, hogy lássátok, ez a támogatás elsősorban arról szól, hogy segítse azoknak a videóknak és írásoknak az elkészültét, amelyekhez innentől kezdve mindenki szabadon hozzáférhet. Ezeket én elküldhetném folyóiratoknak vagy kulturális portáloknak fizetségért, de amíg lehet, addig én maradnék ennél a formátumnál. A támogatók tehát elsősorban nem exkluzív tartalmakat vásárolnak, hanem hozzájárulnak a négy fal között olvasókör működéséhez. Nagyon vicces, amikor állítottam be ezt a Patreon oldalt, akkor egy legördülő menüből a Patreon különböző opciókat kínál fel, egyfajta extra szolgáltatásként, amelyet a támogatók elé lehet tárni. És ezek között olyasmik szerepelnek, hogy válasz a levelekre, chat szoba, meg személyes találkozó, és meg egy csomó furcsaság. Na most ehhez annyit fűznék, hogy továbbra is Patreon ide vagy oda. Ahogy eddig én mindenkinek a levelére válaszolni fogok, igyekszem válaszolni minden kommentre, nagyon szívesen ajánlok könyveket, nagyon szívesen adok tanácsokat, ha bárki engem bárhova hív, vagy online, vagy személyesen, örömmel megyek. Ezek nem exkluzív szolgáltatások, hanem emberi dolgok, úgyhogy maradjunk is ennyiben. Hát szóval így, nem is ragozom tovább, hogyha bárki megnézi a Patreon oldalamat, a linket beraktam a videó alá, ott megtalál minden információt, és hogyha bárkinek kérdése maradt, az forduljon nyugodtan hozzám. Ahogy mondtam, én hatalmas megtiszteltetésnek tartom egyáltalán azt, hogy bárki figyelemmel kíséri a munkámat és a videóimat, úgyhogy ezt itt most évvége felé határozottan szeretném megköszönni, és hogyha bárki meggondolja azt, hogy ezen felül belépne a támogatóim körébe, azt külön megköszönöm. Én nem tudom, de nagyon úgy fest, hogy nehéz idők előtt állunk minden szempontból, de az biztos, hogy ami a tudás, a műveltség és a kultúra ügyét illeti, ott egészen sötét felhők gyűlnek fölöttünk. Egyesek a könyvolvasás válságáról beszélnek, mások új analfabetizmust jósolnak. Én ehhez nem értek, de az biztos, hogy egészen aggasztó hírek jönnek például az iskolákból, ahol arról számolnak be, hogy mely könyvek azok, amelyeket már képtelenség elolvastatni a legfiatalabbakkal, vagy statisztikák a felnőttek világából arról, hogy hogyan kopik ki az olvasás, a könyvolvasás azoknak az életéből, akik már elhagyják az iskolát, vagy arról, hogy a férfi olvasó az mint egy veszélyeztetett vagy kihalás szélén álló állatfajjá kezd válni. De engem még ennél is jobban megrémisztenek azok a hírek, amelyek az egyetemek felől érkeznek, ahol arról számolnak be, hogy már az egyetemi hallgatók sem olvasnak könyveket, és képtelenek könyveket elolvasni a vizsgákra, vagy arról, hogy a mesterséges intelligenciát lehetetlenség kiiktatni az oktatásból, mert már a beadandókat is azzal írják,
és ezen keresztül nem csak az olvasáskészség, hanem az íráskészség is mélyrepülésben van. És hogyha ez a kettő, az olvasás és az íráskészség is veszélyben van, akkor Isten irgalmazzon nekünk. És persze ezt még lehetne fokozni. A szórakoztatóipar felé eltolódó könyvpiac, a kivéreztetett intézmények, a dilettáns kultúrpolitika, az egymás után becsődülő nyomdák, vagy éppen a fordító szakma lassú haldoklása. Amikor ezt az egész YouTube csatornát indítottam 2020-ban, már akkor éreztem, hogy valahol el vagyok késve, de mégis azt gondoltam, hogy az, amit csinálok, az talán korszerű, hogy talán ez a jövő, hogy talán ezekből a videókból, amelyeket irodalmi klasszikusokról készítek, azokból tudnak tanulni diákok vagy egyetemi hallgatók. És az a helyzet, hogy ma már szkeptikusabb vagyok, mert akinek gyors információra van szüksége, mint egy diáknak vagy egy vizsga előtt álló egyetemi hallgatónak, az nem csak, hogy nem megy már könyvtárazni, hanem annak már egy hosszú YouTube videó is túl sok. Mert aki gyors információra vágyik, az a leggyorsabban és legegyszerűbben úgy kapja meg, ha beírja a ChatGPT-be. Ez tény. Lehet, hogy nem olyan jó információt kap majd, de arra, amire neki szüksége van, ahhoz elég jót. Az más kérdés, hogy egy idő után már nem fog tudni különbséget tenni jó, elég jó és rossz információ között. És éppen ezért be kellett látnom, hogy az elsődleges szerepem az többé már nem az információ átadás, mert ezt a funkciót tőlem is átveszik majd a gépek. Sokkal inkább az a feladatom, és ezt kimondani is blőd és patetikus, úgyhogy ezért előre is elnézést kérek. Bár így az ünnepek közelettével talán megengedhető egy kis pátosz. Az a feladatom, hogy szembeszegüljek azzal a sötét világgal, amely fenyegetően közelít felénk. Hogy képviseljek és közvetítsek egy magatartást, hogy átadjam azt a szeretetet és azt az érdeklődést, amelyet a szépirodalmi hagyomány és a műveltség irányába érzek. Hogy megőrizzek egy kivesző félben lévő tudást, és megpróbáljam megőrizni és átmenteni egy eltűnő félben lévő világnak a szellemét. Úgyhogy ha mellettem vagytok, akkor csinálom, amíg bírom. Boldog karácsonyt!